Sziasztok, Noémi vagyok, üdvözöllek a csatornámon. Ma egy olyan ügyet hoztam el nektek, amely alapjaiban rázta meg a kínai internetet, és amiről eddig magyar nyelven alig lehetett hallani. De mielőtt belekezdenénk a tényekbe, el kell mondanom valamit. Amikor először olvastam Miu Menglong haláláról, azt hittem, hogy ez is egy újabb szomorú celeb tragédia, egy véletlen baleset, egy lezárt akta. De ahogy elkezdtem utána olvasni, valami egészen mással találtam magam szemben. Ez a történet még nagyon friss, tavaly szeptemberben történt, de minél többet kutattam, annál mélyebbre jutottam abban a bizonyos rabbit hole-ban. Őszintén szólva voltak olyan pillanatok, amikor nem hittem a saját szememnek. Olyan megdöbbentő összeesküvés elméletekbe, kiszivárgott videókba, fotókba botlottam, amelyek nem csak hogy teljesen szembe mennek a hivatalos rendőrségi jelentéssel, de minden képzeletet felülmúlnak. De nem is húzom tovább az időt. Vágjunk bele! Szeptember 11-e reggele. Egy ismert kínai paparazzi blogger ledobta a bombát. Miu Menglong, vagy ahogy a nemzetközi rajongók ismerték, Ellen Yu, kizuhant egy pekingi épületből és szörnyet halt. Ellen nem volt A-listás világsztár, de Kínában hatalmas rajongótábora volt. A Weibo-n több mint 27 millióan követték, a Doujenen pedig további 3 millióan. A férfi, aki a hírt hozta, pedig nem egy névtelen senki volt, hanem az ország egyik legbefolyásosabb szórakoztatóipari benfentese. A rajongók azonnal hazugsággal vádolták a bloggert, és volt is okuk a kételkedésre. Ellen Yu-t mindenki egy tiszta életű, udvarias, földhöz ragadt embernek ismerte. Nem ivott mértéktelenül, nem drogozott, és botrányai sem voltak. Ráadásul a karrierje éppen felfelé ívelt. Csak 10 nappal korábban egy élő bejelentkezésben vidám volt, tele energiával és tervekkel. Éppen befejezett egy 2 milliárd yuanos költségvetési sorozatot, a Night Journey-t, és készült a Legend of the Masters premierjére a CCTV-n. Hogyan ugorhatna a halálba egy ilyen fényes jövő előtt álló ember egyik pillanatról a másikra? Az emberek azt hitték, ez csak egy rossz ízű tréfa. De aztán órákon belül újabb részletek szivárogtak ki. Valaki azt állította, hogy Ellen a Sunshine Upper East-nél halt meg, Peking Chaoyang kerületében, ami a város egyik leggazdagabb negyede, tele nagykövetségekkel és luxusüzletekkel. Egy lakó, aki kora reggel a kutyáját sétáltatta, rendőröket látott a helyszínen, és egy testet, amit fehér lepedővel takartak le. Aznap este, szeptember 11-én Miu Menglong saját stúdiója kiadta a hivatalos közleményt. Mély fájdalommal tudatjuk mindenkivel, hogy szeretett Menglongon 2025. szeptember 11-én lezuhant egy épületről és elhunyt. A rendőrségi vizsgálat kizárta az idegenkezűséget. A környéket a rendőrség azonnal lezárta, magánnyomozók sem léphettek be a helyszínre. A hatóságok mindössze 12 óra alatt lezárták a nyomozást. A hivatalos konklúzió: véletlen baleset ittas állapotban. És ekkor robbant fel az internet. 12 óra alatt lezárni egy ilyen ügyet? Egy híresség halálát? Ez példátlan. Az információk szerint Ellen egy kis összejövetelen vett részt. Hajnali 2 órakor fáradtan elment aludni, és magára zárta az ajtót. Reggel találták meg a testét. A rendőrségi vizsgálat során az 5. emeleti hálószobában a szúnyoghálót nyitva találták. A fotók alapján ez egy masszív, rögzített fémháló volt. Ahhoz, hogy valaki ezen keresztül essen ki kellett volna vágnia, vagy hatalmas erővel kipattintania a keretből. A hatóságok szerint ezt Ellen részegségében tette, de fizikailag lehetetlen, hogy valaki, aki alig áll a lábán, ilyen precíz és erőt igénylő műveletet hajtson végre egyedül. Miután kiszivárgott a helyszín, a rajongók virágokat és mécseseket vittek az épület elé, de valaki szinte azonnal elvitette azokat. Szeptember 16-án Miu Menglong édesanyja a fia stúdiójának Weibo fiókján keresztül közzétett egy hivatalos közleményt. Ebben azt írták, hogy a zuhanás túlzott alkoholfogyasztás okozta, és felszólították a rajongókat, hogy fejezzék be a találgatásukat, és fogadják el a rendőrségi jelentést. De van itt egy kis bökkenő. Amikor ez a poszt megjelent, a rendőrségnek még nem volt nyilvános jelentése. Hogyan hivatkozhatott az anya egy nem létező dokumentumra? Ráadásul Ellen menedzsmentjét és stúdióját már a halála előtt feloszlatták. Így felmerül a kérdés, vajon ki kezelte a fiókot?
Ki írta valójában ezt a posztot? A pletykák szerint Yu halála előtt egy olyan privát partin volt, ahol több mint egy tucat ember volt jelen. Köztük az ügynöke, egy forgatókönyvíró, egy rendező, valamint a kínai szórakoztatóipar befolyásos benfentesei. És állítólag egy nagyágyú is érintett volt, aki már régóta szexuális érdeklődést mutatott Ellen iránt. Amint a hír felrobbant, a hatóságok gyorsan letartóztattak 3 szemét, de nem gyanúsítottakat, hanem 3 nőt pletykaterjesztésért. A hatóságok gyors fellépése a rémhírterjesztők ellen csak még jobban felkolpácsolta a közérdeklődést. A nyilvánosság kételkedett a hivatalos jelentésekben, az emberek bele akartak látni az aktákba, átláthatóságot akartak, de a rendőrség semmi konkrét dolgot nem hozott nyilvánosságra. Sőt, mi több, a hitetlenkedők posztjait és a hashtageket azonnal törölték, Weibo fiókok kerültek blokkolásra. Ez teljesen eltér a megszokottól. Kínában ugyanis, ha egy híresség botrányba keveredik, akkor a média igyekszik azt felerősíteni. Már csak azért is, hogy eltereljék a gondokról a figyelmet. De itt az ellenkezője történt. Totális csendet parancsoltak. Ha a rendőrség szerint ez egy öngyilkosság vagy ittas baleset volt, akkor mivel magyarázzák azokat az üzeneteket, amiket Ellen küldött az édesanyjának a halála előtt? Ezek nem egy depressziós férfi üzenetei voltak, hanem egy halálra rémült emberé. Az egyik üzenet így szólt: Anya, a pénz, amit utalnak, hány mi tudnék tőle? Ez mocskos pénz. Nem viccelek, megölhetnek. Az utolsó üzenete pedig órákkal a halála előtt érkezett. Most el kell búcsúznom, bármikor megölhetnek. Ellen tudta, hogy veszélyben van. A pletykák szerint tudomást szerzett egy pénzmosási hálózatról a szórakoztatóiparon belül, és bizonyítékai voltak, talán egy USB stick formájában, amelyet a támadói mindenáron meg akartak szerezni. És nem csak az üzenetek gyanúsak. A helyszíni szemle során olyan nyomokat találtak, amik teljesen ellentmondanak a sima zuhanás elméletének. Az 5. emeleti falon kaparás nyomokat és alatta az ablakon pedig tenyérlenyomatokat véltek felfedezni a szemfüles rajongók. Szakértők szerint ez nem zuhanás közben keletkezett, hanem kapaszkodásra utal. És ott vannak a tárgyi bizonyítékok. Ellen zsebében 2 méregdrága Rolex órát találtak, egy Daytonát és egy Submarinert. Az édesanyja és a barátai szerint Ellen sosem hordott ilyeneket. Spórolós, szerény életet élt. Akkor hogyan kerültek oda? Az internetes nyomozók gyorsan összerakták a képet. A lakás bérlője, a G. Bece nevű forgatókönyvíró korábban pontosan ezekkel az órákkal dicsekedett az Instagramján. Miért voltak a parti házigazdájának órái az áldozat zsebében? És miért törölte G. pánikszerűen az összes közösségi média posztját, és állította privákra a fiókját közvetlenül a haláleset után, ha ártatlan volt? De a legmegrázóbb részletek abból a boncolási jegyzőkönyvből származnak, amelyet hivatalosan sosem hoztak nyilvánosságra. De ha a kiszivárogtatott dokumentum hiteles, akkor az brutális képet fest Ellen utolsó óráiról. A jelentés szerint Ellen vérében 2,4 alkoholszintet mértek. Ez a mennyiség önmagában is felér egy mérgezéssel, miközben a tanúk szerint aznap este alig ivott. Ellen gyomrában pedig egy nagyon erős nyugtatót detektáltak. A testén látható sérülések pedig még sötétebb történetet mesélnek el. A nyakán ovális zúzódások voltak, ami folytogatásra utal, a körmei alatt pedig idegen bőrt és vért rögzítettek. Csonttörések, zúzódások, karmolások. A vizsgálat pedig szexuális erőszak nyomait is felfedezte. Később olyan fotók is előkerültek, amiken Ellen már a halál előtti napokban sminkkel próbálta elfedni az arcán lévő zúzódásokat, és rejtegette a sérült kezeit. De a történet itt nem ér véget. Miért kellett meghalnia egy 37 éves, sikeres, életerős színésznek, akinek a karrierje éppen a csúcson volt? A válaszhoz nem kell azonnal természetfeletti magyarázatokat keresnünk. Elég, ha belenézünk a kínai szórakoztatóipar mélyére. Egy olyan világba, ahol a sztárok élete kívül csillogás, belülről viszont börtön. Ellen tragédiája nem egyedi eset. Ahhoz, hogy megértsük, miért volt ennyire kiszolgáltatott, ismernünk kell azt a gépezetet, amely felemelte őt, majd bedarálta. Ez a Tianyu Media. A csillogó felszín alatt ez a cég nem menedzseli a sztárokat, hanem birtokolja őket.
A benfentesek szerint a Tianyu média szerződései valójában rabszolgaszerződések. Az előadóknak nincs saját akaratuk. A cég mindent megszab. Mikor ehetnek, mikor alhatnak, ha egyáltalán engedik őket aludni. Kihasználják a testüket és a lelküket végletekig. Nézzünk rá Ellen Yure. A halála idején ez a 180 cm magas férfi alig 60 kg-ot nyomott. Ez nem a formában maradás, ez éhezés. A cég addig facsarta, amíg már csak árnyéka volt önmagának. Ellen 12 évet töltött a szórakoztató iparban. Főszerepeket játszott, reklámokban szerepelt, koncertezett. Milliárdokat termelt a Tianyu médiának. A logika azt diktálná, hogy gazdag volt, de a valóság nagyon más. Ellen Yu gyakran osztott meg képeket a közösségi médiában a szállásairól, de ezek nem luxus lakosztályok voltak, hanem lepukkant nyomorúságos hotelszobák. Hogyan lehetséges, hogy egy sztár, aki ennyit dolgozott, ennyit keresett, nem rendelkezett saját otthonnal, nem volt saját autója? A válasz a szerződésben rejlik. A bevételeinek oroszlán részét az ügynökség fölözte le. A rajongók gyakran vették észre, hogy Ellen rossz minőségű, olykor szakadt ruhákat visel. Még a cipői sem illettek rá, mintha csak kölcsön kapta volna őket egy fotózásra, hogy aztán vissza kelljen adnia. Nem ő döntött arról, mit vesz fel, nem ő döntött arról, mire költ. Még arról sem dönthetett, kivel barátkozik. A cég kontrollálta a kapcsolatait, elszigetelte őt a külvilágtól, hogy még inkább függjön tőlük. A szabály egyszerű. Nem mondhatsz nemet. Ha visszautasítasz egy meghívást, ha nem mész el egy vacsorára, vagy nem teljesítesz egy kívánságot, akkor fekete listára kerülsz. A karrierednek vége, és soha többet nem kapsz munkát. A csillogás, amit a rajongók látnak, valójában borzasztóan törékeny. Ezek a fiatalok teljesen kiszolgáltatottak a menedzsereik kényekedvének. És ha szépek, akkor még nagyobb a veszély. Könnyen válnak a gazdag befektetők vagy a politikai elit játékszereivé. Tárgyakká, amiket adnak-vesznek a zárt ajtók mögött. De a legijesztőbb bizonyíték egy kiszivárgott lista, ami az interneten kering. Az elmúlt 15 évben legalább 16 híresség vesztette életét ennél az ügynökségnél. 16 fiatal, tehetséges ember. És a körülmények felettébb gyanúsak. Túl sok a megmagyarázhatatlan baleset. Túl sok a hirtelen öngyilkosság. Túl sok a rejtélyes autóbaleset. És ami a legfeltűnőbb, túl sokan zuhantak ki épületekből. Ez statisztikailag lehetetlen. Ennyi tragédia nem történhet egy cégen belül. Ez egy olyan hálózat, ahol az emberélet könnyen feláldozható a profit és a hatalom oltárán. Van egy név a listán, amit a hatóságok évek óta próbálnak elfeledtetni. Xiao Ranliang, vagy ahogy a rajongók ismerték, Kimi. 2016-ban Kimit a lakásán egy zacskóval a fején találták holtan. Ő is fiatal volt, és ő is a Tianyu média sztárja volt. A rendőrség azonnal lezárta az ügyet. Öngyilkosság, depresszió miatt. De sokan nem hittek ebben. Még Kimi életében pletykák keringtek arról, hogy az ügynökség olyan kapcsolatokba kényszerítette, amiket ő nem akart, és gyakran bántalmazták. 2 halott sztár, ugyanaz az ügynökség, furcsa halál és gyorsan lezárt nyomozás. Mielőtt rátérnénk a sötét elméletekre és a vadabbnál vadabb teóriákra, tisztáznunk kell, mi történhetett és kik voltak jelen azon a végzetes éjszakán. A végzetes este szeptember 10-én 8 óra körül kezdődött. Ellen pontosan érkezett a Zhu Guangguang tulajdonában lévő penthouse-ba, egyszerű fekete öltönyben. A meghívás hivatalos ürügye egy új filmprojekt megvitatása volt. Ellen karrierje éppen szárnyalt, így ez logikus lépésnek tűnt. A szemtanúk szerint este fél 11-ig teljesen átlagosan telt az este. Mivel egy új szerepre készült, formában akart maradni, így csak kevés vörös bort ivott, és határozottan visszautasította az erősebb italokat. A lakásban nem 5-6 barát volt, hanem összesen 17 fő, a kínai szórakoztató ipar krémje. Csak néhány név szivárgott ki a partin résztvevőkből, de nem akármilyen nevek. A lakás tulajdonosa és a parti házigazdája Zhu Guangguang, a befolyásos forgatókönyvíró. Ő az a férfi, aki megszállott Rolex gyűjtő. Az Instagramján korábban büszkén mutogatta azt a 2 limitált kiadású órát, amit később Ellen zsebében találtak meg.
A pletykák szerint G érinthetetlen. Úgy tudné, ő egy nagyhatalmú korábbi kommunista párti tisztviselő, Li Peng unokája, és házassági kapcsolatai révén a mai politikai elitbe is beágyazott. A fordulat este 10:30-kor következett be, amikor megérkezett Yu régi barátja Song Yirén. Ő ugyanabban a lakóparkban lakott, mint Ellen, szomszédok voltak. Yirén volt a kulcsfigura a történetben. Leült Ellen mellé, és beszélgetni kezdett vele. 11 óra körül egy pohár viszkit nyújtott át neki, és addig erősködött, amíg a színész végül elfogadta az italt. Egy névtelen szemtanú szerint 15-20 perccel az ital elfogyasztása után Ellen állapota drasztikusan megváltozott. A beszéde elmosódott, imbolygott, mintha részeg lenne. 11 óra és hajnali 2 óra között Ellen eltűnt a vendégek szeme elől. Állítólag egy privát szobába vitték pihenni. Gyanús módon ugyanebben az időablakban Yirén és a házigazda is felszívódtak. A partin jelen volt Cheng Ching-song rendező is. Ő egy nyíltan meleg alkotó, akit a tragédia után egy fotón kézenfogva láttak a házigazdával. A gyanú szerint ők ketten együtt vadásztak Ellenre azon az estén, kihasználva a maga tehetetlen állapotát. Mellettük ott volt Fang Shi, a feltörekvő színész, akit brutális vádakkal illetnek. Egy állítólagos videón látható, ahogy ő kapja el a menekülő Ellent, megveri és egy autóba tuszkolja. A netezők szerint az indíték a puszta féltékenység lehetett. Ellen halálával ő örökölte volna meg a riválisa szakmai lehetőségeit. De álljunk meg egy pillanatra. Van itt még 2 név a vendéglistán, amiket szinte azonnal töröltek mindenhonnan, amint valaki leírta őket. Sinchi és Tsai Jia. Hogy megértsük, miért olyan veszélyesek ezek a nevek, ismernünk kell egy harmadik szemét, aki fizikailag nem volt ott a partin, de az árnyéka az egész ügyre rávetül. A neve Tsai Chi. Ő nem egy egyszerű hivatalnok. Ő Kína 7 leghatalmasabb emberének egyike. Ő felel az egész ország ideológiájáért, propagandájáért és cenzúrájáért. Gondoljunk bele, ki az az ember Kínában, akinek hatalmában áll valós időben törölni az információkat az internetről? Ki tud elrendelni egy országos szintű eltussolást? És ki tud lezáratni egy rendőrségi nyomozást 12 óra alatt? Tsai Chi szó szerint uralja az ország teljes információs gépezetét. És itt ér össze a szál. Az interneten keringő makacs pletykák szerint a partin résztvevő 2 rejtélyes figura nem más, mint Tsai Chi törvénytelen fiai. Az első név Sinchi. A kínai szlengben őt úgy hívják, második generációs vörös, a kommunista párt elitjének gyermeke. A kiszivárgott információk szerint Sinchi már 18 évesen kormányzati pozíciót töltött be, ami Kínában gyakorlatilag lehetetlen rendkívüli családi háttér nélkül. Róla minden infót töröltek a netről. A pletykák szerint ő kontrollálta a Tianyu médiát, és éveken át fogva tartotta Ellen szigorú szerződésekkel. A másik név Tsai Jia, egy fiatal színész. Ő és a nagyhatalmú Tsai Chi között megdöbbentő a hasonlóság. A netezők szerint Sinchi intézi a piszkos üzleteket a háttérben, még Tsai Jia a rivalda fényben éli ki ambícióit. Ha ezek az állítások igazak, akkor Ellen azon az éjszakán nem egyszerűen rossz társaságba keveredett. Olyan emberek közé került, akiknek a papa egyetlen telefonhívással képes eltüntetni bármilyen bűntényt. De miért? Miért kellett Ellennek meghalnia? A válasz sokkal egyszerűbb, és veszélyesebb lehet, mint a féltékenység. Pénz. Rengeteg pénz. Nem sokkal a halála után jelentések kezdtek keringeni arról, hogy furcsa üzleti regisztrációkat találtak Ellen nevén. Nem egyet vagy 2, hanem tucatjával. Ezek nem olyan cégek voltak, amiket ő alapított. Fantomcégek voltak, némelyikük lőfegyverekkel és pirotechnikával foglalkozott. A teória szerint Ellen rájött, hogy a nevét és az adatait a tudta nélkül használják fel illegális üzletek és pénzmosás legitimizálására. Ez magyarázza az anyjának küldött üzenetet. Hányni tudnék a pénztől? A pletykák szerint Ellen bizonyítékokat gyűjtött erről a hálózatról egy USB stickre, amit a halála előtt lenyelt, hogy megvédje az információt. Ez a szeptemberi parti valójában nem filmes megbeszélés volt, hanem egy több milliárd yuanos pénzmosási ügylet találkozója, amiből Ellen ki akart szállni.
A vacsorapartiról és az ott történt állítólagos eseményekről szóló részletek mind az internetezők nyomozásain és teóriáin alapulnak. A videóban említett hírességek és üzletemberek egytől egyig tagadják a vádakat. Sőt, azt állítják, hogy ott sem voltak azon az estén, és semmi közük a történtekhez. Az eset óta azonban Yu Menglong dühös rajongói elárasztották őket üzenetekkel. Sokan online zaklatás célpontjaivá váltak. Többen közülük már ügyvédet fogadtak, hogy fellépjenek a rágalmazókkal szemben. De jelenleg egyik említett szereplő sem áll rendőrségi vizsgálat alatt az ügyben. A Sunshine Upper East lakópark lakói nem akarnak beszélni. Egy kiszivárogtatott infó szerint a lakók fejenként 1 millió yuan hallgatási pénzt kaptak, kétszer is. Több mint 100 lakó azonnal eladásra hirdette a lakását. Nem akartak a lakóparkban maradni. A gyilkosság módja túlmutat egy egyszerű eltakarításon. Már ha hiszünk annak a kiszivárgott boncolási jegyzőkönyvnek, amely brutális kínzásokról árulkodik. És itt lép képbe a Dark Web elmélet. A pletykák szerint Ellen halálát élőben közvetítették egy titkos Telegram csoportban a Dark Weben, $10,000 belépőért. Bár a videóról nincs bizonyíték, egy hangfelvétel miatt sokan hisznek ebben. Állítólag ezen Ellen könyörög az életéért. De miért gondolják, hogy ez ő? Ahhoz, hogy megértsétek, nektek is hallanotok kell, és most bejátszom a kérdéses felvételt. És most hallgassátok meg Ellen eredeti hangját más videókból. Bár több hasonló videó és hangfelvétel is kering a neten, a mai AI technológiával és régi élőadások összevágásával bárkinek a hangját utánozni lehet. Ennek ellenére a rajongók többsége hisz abban, hogy ezek a felvételek valódiak. És ott van a rendező Csöng reakciója is. A haláleset éjszakáján ezt posztolta. Finom. Majd azonnal törölte. Ugyanez az ember 9 évvel ezelőtt egy másik színész Kimi halálakor is ugyanezt posztolta. Ez lehet puszta véletlen is, vagy esetleg valami kód a Dark Weben. Eddig racionális indítékokat kerestünk, pénzmosást, zsarolást, szadizmust, de Kínában létezik egy olyan réteg, amelyet nyugati ésszel szinte lehetetlen felfogni. Ázsiában a feng shui és a babona évszázadok óta a hatalomgyakorlás láthatatlan része. Bár a kommunista párt hivatalosan ateista, a színfalak mögött az elit tagjai nagyon mélyen hisznek az okkultizmusban. Egy ismert feng shui szakértő mámester jóslata szerint a legfelsőbb vezetés figyelmeztetést kapott. Xi Jinping elnök sorsdöntő időszakhoz érkezett. 2025 a kígyó éve volt, ami Xi saját csillagjegyének éve is. A babona szerint ilyenkor a legsérülékenyebbek, és a bal szerencse elűzéséhez véráldozatra van szükség a hatalom megtartása érdekében. De az áldozat nem lehetett akárki, szigorú feltételeknek kellett megfelelnie. A legfontosabb a születési dátum. Ellen Yu születésnapja napra pontosan megegyezik Xi Jinping születésnapjával. A másik feltétel a tiszta élet. Ellen jó ideje vegetáriánus diétát tartott, nem fogyasztott állati eredetű ételt és visszafogott tiszta életet élt. Az elmélet szerint ez nem csak az egészsége miatt volt, hanem azért, hogy tiszta maradjon a rituáléra. Ez a bizarr teória magyarázatot adhat arra a rejtére is, hogy mit kerestek a méregdrága Rolexek Ellen zsebében. A hívők szerint a speciális, koncentrikus körös számlapokkal ellátott órák nem ajándékok vagy zsákmányok voltak, hanem a rituálé fontos kellékei, amelyek az időt és a sors kerekét szimbolizálták a szertartás során.
Őszintén szólva, nekem ez tűnik a legkevésbé valószínű forgatókönyvnek. Túl sok benne a misztikum. Ugyanakkor nagyon érdekes, ahogyan a dátumok és a módszerek milyen pontosan illeszkednek egymáshoz. De ami a legfontosabb, hogy Kínában milliók hisznek ebben a babonában, ezért ez az egyik legfelkapottabb összeesküvés elmélet most ott. Függetlenül attól, hogy mi történt pontosan, egy dolog biztos. Ellen halála egy nemzeti sok volt, ami felébresztette egy egész generációt. A fiatalok rájöttek, hogy senki sincs biztonságban, hogy a sztárok élete csak illúzió, és a rendszer bárkit eltaposhat. Hatalmas tömegek mentek az utcára, hogy tüntessenek. Az emberek, hogy kijátsszák a cenzúrát, a saját pénzükből béreltek óriás plakátokat és kivetítőket, hogy megmutassák Ellen arcát. Nem csak az igazságot követelik, hanem a cenzúra végét is. A hatás óriási. A hírek szerint több mint 2 millióan léptek ki nyilvánosan a kínai kommunista pártból. A globális petíciót pedig, ami igazságot kér Ellen Yu-nek, már közel 800 000-en írták alá. Ennyi volt mára, köszönöm, hogy végignéztétek ezt a videót. Ha tetszett a videó, akkor nyomj egy lájkot és iratkozz fel a csatornára. Vigyázzatok magatokra, találkozunk a jövő héten. Sziasztok!